szőlőben vagyunk, ahol székely mesteremberek faházakat építenek. Akkor talán kezdjük bemutatkozással, hogy honnan érkeztek hozzánk. Székelyföldről, Gyergyószár Miklósról jöttünk. Cégünk több mint 15 éve a faházak építésével foglalkozik. Az itteni önkormányzat kért fel ezeknek a 12 házból álló faház komplexumnak a felépítésére. Látták munkáinkat, érdeklődtek utánunk, és aztán kezet tudtunk fogni, és megegyezni, hogy ezt a komplexumot, ami itt látható, építsük fel. Kora tavasszal fogtunk neki, és az utolsónál tartunk. Isten segítségével be tudjuk ezt fejezni, és átadni, hogy a jövő évben tudják működtetni ezt az új létesítményt is. Faházainkat ottani lucfenyőből készítjük, nagyon jó minőségű lucfenyőt használunk, kiszárított anyagot. Szeretjük a természetes anyagokat, szeretjük a székely motívumok, székely építkezési mintákat azért picit belelopni építkezéseinkben, és nem utolsó sorban még a lelkünket is beletesszük azért, hogy szólaljanak meg ezek a házak valamilyenféleképpen. Ezek vászszerkezetes házak, amik kívülről burkoltak, fával burkoltak, középen ásványgyapottal, belül meg gipszkarton burkolatot kap. Itt két típusú ház is van, egyik egy olyan típus is, többek között, ami mozgást korlátozottaknak készül, úgyhogy mindenki élvezheti ezeket a házaknak tényleg mondhatnám bátran, hogy a melegét. A fűtés nagyon okosan meg van oldva, hogy adott a lehetőség, hogy melegvizet felhasználják. Műhelyünkben egyszer összeállítunk minden részét a háznak, leszabjuk, ledolgozzuk, és aztán itt a kész megmunkált falemeket, méretre szabott anyagot állítjuk össze, azért, hogy minél rövidebb legyen a felépítési ideje, és azért minden hatékonyabban tudjunk dolgozni. És milyen felületvédelmet kapnak, mert ugye a fa azért azt az időjárás az roncsolja. Ugye már otthon műhelyünkben kezelve van a faanyag, tűz, rovar, gomba ellen, és itt aztán, mikor felépülnek, akkor ezt egy protekciós lazúrt, amit egyben szín is neki. És mennyi év egy ilyen faháznak az élettartama? Hát erről csak annyit szeretnék elmondani, hogy bontottuk már mi Erdélyben olyan faházakat, ami több mint 100 évesek voltak, és nagyon épp egészséges volt. A lényege az, hogy nagyon jól legyen szigetelve úgy a padló, mind a tető. És akkor, ha a víztől mentesül, nem tudom, szeretném, hogyha megérném. De azért bizonyos időközönként azért a külsejét kezelni kell. Külsejét kezelni kell bizonyos időközönként, mivel hogy ugye itt azért a nap ereje hatalmas, és azért égeti, közben azért hát, dolgozik, és szükséges, hogy mindig egy új kezelőréteget kapjon. 4 évente azért szokták újra egyszerre újra kezelni. A gépészeti dolgokat is önök? A gépészeti dolgokat nem mi építjük be, mi igazából ácsok, asztalosok vagyunk, csinálja mindenki az, ami ezért. Akkor van a legjobb, ez így a legjobb. A nyílászárok, ajtók? A nyílászárok, ajtóblakok szigeteltek, otthon műhelyünkben készülnek, és itt készen állapotban tegyük helyére. Próbálgatunk, nyílászárokon is látható ilyen kis székely motívum szívecskéket belelopni, a szelemenekben, amik kiugranak, ilyen kis lófejek, hát ugye a székely nép az egy lovas nép volt, és hát tényleg abba igyekszünk, hogy vigyünk be olyan dolgokat, amire büszkék vagyunk, és ránk emlékeztető. Dolgoztak már máshol is Magyarországon? Magyarországon nagyon sok helyen dolgoztunk, elkezdve a keleti részétől az nyugati részéig, az északitól a keletig, nagyon-nagyon sok helyen dolgoztunk. Ha most nem tudnám felsorolni, mert azért nagyon sok helyet.
akkor megbecsülik itt a önök munkáját. Örvendünk is annak, és a legjobb reklámunk a jó minőségű munka. Az hordozza a következő munkáinknak is a létrejöttét. Akkor, ahogy itt elmondta, a faházacakon kívül valami mással is foglalkoznak önök. Igen, hát elég széles a paletta, mivel hogy kerti bútorokat, kocsi, autóbeállókat, szerszámtárolókat, és egy újabb termékünk, amit már 3-4 éve gyártunk, nagy sikerrel, és mi is örvendünk annak, a dézsafürdők. A dézsafürdőnk az egy olyan építmény, amiben az emberek télen-nyáron élvezhetik azt hát az általa nyújtott jóérzést és kikapcsolódást nyújt. Ugye vidékünkhez közel áll a Parajdi sóbánya, azért télen is használjuk, és ajánlom az itteni vevőknek is, hogy hozzunk hozzá Parajdról sót, amivel ugye a vizet megvegyítik, és télen is nem fagy be, meg nagyon jól felfűtik. A dézsafürdőben van egy rozsdamentes acélból készült kályha, amivel fűtik a vizet. Kora tavasszal fogunk egy dézsafürdőt újra felállítani Furugyon, Barta Árpád barátomnál, ahol szintén egy ilyen komplexum van, és ahol aztán biztos, hogy sok jelenkező, meg sok élvezője lesz. És hogy képzeljük el, hogy mekkora egy ilyen dézsa? Gyártunk dézsafürdőket 2 méteres átmérőtől egészen 4 méteres átmérőig, és ugye mindenki hogy szeretné használni, hány személyt szeretne beültetni, vagy hányan használják. Annak függvényében változik az átmérője és a nagysága ennek. Ennek is fenyő a faanyag? Lucfenyőből készül ez is, ugyanúgy készül, mint a káposztás hordok nálunk, és ezért, ha a víz van mindig benne, akkor az élettartalma nagyon hosszadalmas. Ennek a titka, hogy mindig víz legyen benne, és akkor mindig is ne száradjon össze, mindig használják.